Elkezdődött a téli időszámítás, amikor átállítottuk az órákat. Megváltoztak a közlekedési körülmények, hiszen most már szinte sötétben megyünk dolgozni, és így is jövünk haza. Gyakoriak a kötfoltok az utakon, illetve esős időben a lehulló falevelek csúszósá tehetik az útszakaszokat. Ugyanakkor az átállás megviseli az emberi szervezetet, és beletelik pár hétbe, amíg megszokja az új állapotot. Ennek okairól beszélgettünk dr. Tőkés Levente szabolcsházi orvossal. Ugye óraátállításkor a szervezet bioritmusa átmenetileg felborul. Ugye gyakorlatilag a nap és az éjszaka aránya határozza meg, hogy a szervezetünk mikor milyen enzimeket termel, milyen hormonok jelennek meg a szervezetben. Ezáltal sikerül nekünk mindig helytállni. Ugye amikor éjszaka pihenünk, akkor vannak a helyreállítási szakaszok, mások a glükokortikoid hormonszintek, amik a tárolásra, illetve tehát a raktározásra segítenek minket. Ugye, hogyha amikor az óraátállítással egy órával hamarabb kelünk fel, ezáltal amikor még a szervezet egy alvási fázisban lenne, akkor ugyanúgy fel kell kelnünk, mint a korábban, tehát az óraátállítás előtti nappal, amikor még egy órával később kelt, és akkor kezdi el azokat a hormonokat termelni, azokat a szteroid hormonokat, amik utána felkészítenek minket arra, hogy felkeljünk és helyt tudjunk állni. Tehát gyakorlatilag ezzel az egy óra eltolással fáradtság, levertség, a depresszióra, aki hajlamos, annak a depresszió fokozódik, ilyenkor mindenképpen érdemes ugye szakorvoshoz elmenni, hogyha ez jelentős panaszt okoz neki. Általában ez az átállás, ez 4-14 nap alatt lezajlik, akik amúgy is rendszertelen életet élnek, azok könnyebben állnak át, mint azok az idősek, illetve a gyerekek, akik egy meghatározott napi ritmusban élik az életüket, ugye nekik ez egy hatalmas változás. Nem akkor kelnek, mint ahogy előző nap, és ehhez a szervezetnek kell idő, amíg átáll. Inkább az idősek azok, akik még inkább tehát nehezebben állnak rá, főleg, hogyha krónikus betegsége van, akkor az jelentősebben kitolódik ez az időszak, amíg át tud állni erre az új bioritmusra. Ezt az időszakot könnyebbé tehetjük egy kis odafigyeléssel. Mindenképpen azt tudom javasolni, hogy folyadékot bőséggel kell fogyasztani. Ugye a tavaszi és az őszi időszak az átállás során nem csak a bioritmusunk változik, hanem a szervezetünkben rengeteg emésztőenzimnek a minősége változik. Hozzá kell szoknunk ahhoz, hogy más jellegű táplálékokhoz jutunk hozzá. Így érdemes ilyenkor vagy egy lébőtöt tartani, vagy minél több zöldséget, könnyen emészthető ételeket, nem pedig nehéz ételeket enni, illetve tehát a folyadék a napi 2,5 liter mindenképpen legyen meg felnőtt szervezetre, illetve vitaminokat tudok javasolni, C-vitamin, D-vitamin, ezeket az őszi időszakban amúgy is érdemes már pótolni. Nem csak az ember bioritmusát viseli meg a téli időszámításra való átállás, hanem a közlekedésben is jobban oda kell figyelni mindenre, mondta Ferencik Ferenc rendőralezredes, a Püspökladányi Rendőrkapitányság kapitányság vezető helyettese. Elkezdődött a téli időszámítás, és ezzel egy időben megváltoztak a időjárási körülmények is. Az időjárási körülmények megváltozása a közlekedésben résztvevőkre is nagy terhet ró. Felhívnám a közlekedésben résztvevők figyelmét, hogy a látni és látszani program keretében a járműveiket világítsák ki, a kerékpárt vezetők pedig vagy a kerékpáron helyezzenek el világító berendezéseket, vagy a táskájukon, illetve sapkájukra szereljenek olyan világító berendezést, amely a láthatóságukat megkönnyíti. A járművezetők minden reggeli elindulás előtt ellenőrizzék az elektromos berendezéseket, illetve a világító berendezéseket a járműveiken, úgy a fényjelző, mint hangjelző készülékeket, az irányjelzőt, illetve a tompított és a távolsági fényszórókat. A megváltozott időjárási körülmények között több alkalommal tapasztaltuk, hogy
a nyáron folyamatosan világító izzók gyakrabban mennek tönkre. Ilyenkor célszerű lenne ezeket a izzókat minden alkalommal ellenőrizni, és amennyiben elromlott, azt a lehető legrövidebb időn belül kicserélni. Ugyanezen dolgok vonatkoznak a jármű a szélvédőjén elhelyezett és működtetett ablaktörlőkre. Ezeknek a gumiainak a tisztasága, szakadásmentessége lenne a cél, hogy ezeket az első szélvédőre történő ráfagyás előtt ellenőrizni kellene, valamint ablakmosó tartályban a folyadékokat fagyálóra kellene cserélni, ugyanis hogyha kisebb fagy, illetve deresedés történik a szélvédőkön, akkor a szélvédő mosó folyadéka könnyen le lehet olvasztani ezt a vékony jégréteget a szélvédőről. Más esetben pedig, ha vastagabb, akkor már valamilyen fizikai ráhatással kell eltávolítani a szélvédőről a jegesedést. A már rutinból vezető autósoknak azzal szintén számolniuk kell, hogy a megváltozott látási viszonyok miatt a járművek sebességét nehezebb felmérni, ami következményekkel járhat. Felhívnám mindenkinek a figyelmét arra, hogy a járműből nem csak egy kis felületen kell kikukucskálni, hanem a első szélvédő teljes felületét, illetve a jobbra és balra kilátás érdekében a vezető oldali szélvédőt és a jobb első útas előtti szélvédőt is tisztítsák meg. Mivel sok járművezető rutinból közlekedik, így a korai sötétedés miatt a járművek sebességét elég nehéz felmérni. Így az elsőbbségadások, az előzések, illetve a követési távolságok felmérése is optikailag nehéz. Így a sebességet célszerűbb lenne ilyen időjárási körülmények között csökkenteni, illetve olyan helyen kellene kihasználni a KRESZ által engedélyezett maximális sebességeket, ahol a út és a látási viszonyok ezt lehetővé teszik. A kereszteződésekbe történő behajtás előtt az elsőbbségadásra mindenféleképpen nagy kiemelt gondot kell fordítanunk, ugyanis a területünkön a gyorshajtások után a elsőbbségadás miatti balesetek száma a legtöbb. A kötfoltok s az utakon keletkezett nyomvájuk is balesetveszélyesek lehetnek. A kapitányságunk területére is jellemző, hogy több útszakaszon úgynevezett ködfoltok alakulnak ki, illetve hogyha nagyobb terjedelmű ködös időszak van, akkor a követési távolságra és a jármű sebességére is nagy gondot kell fordítani, ugyanis a ködben nehezebben észlelhetők a járművek, főleg akkor, hogyha kivilágítási kötelezettségeiknek nem tesznek eleget. A főutakon és a mellék útvonalakon nagy figyelmet kell fordítani a kialakult nyomvájukra, a nyomvájukban lévő vízre, ugyanis ha a sebesség nem megfelelő, akkor ezeken az útszakaszon vízenfutás lehetősége is kialakul, és a járművek ezen útszakaszon irányíthatatlanul a fizika törvényének megfelelően fognak közlekedni. A sáros, nedves útszakaszokon különösen veszélyes közlekedni. Szántóföldekről több alkalommal tapasztaltuk a sárfelhordást. Az esős időszakokban ezek a sárfelhordások nagyon kockázatosak lehetnek, hiszen megcsúszhat rajtuk a jármű kereke. Legyünk figyelmesebbek tehát az utakon, s ilyenkor ősszel ügyeljünk jobban a szervezetünkre.